Edward King, English King, mindent a Lord Majorra kell. Köszönöm eléget, jó tudja. De tudom a rímképletét. Micsoda? Baba. Baba a rímképlet, baba. Baba. Jó. Mi a dél? Úgy már igen. Baba. A 25. 750. Hát tudta a ringképletét is 750. Jaj, maga alapít a tanárnő. Jó van, legyen, írja le. Parancsolja. Köszönöm szépen. Szólítana. Vigy Matyi urat. Jöjjön. Foglaljon helyet. Halálra nem ülnék. Állj. Képlette. Honnan érkezett? Én az atomerőmű mellett dolgozom. Foglalkozzam. Nem tudom. Van nekem egy barátom, akinek van 3 hozzája. Milyen színű? Jó. Folytasson. Van még nekem egy szomszédom, a Pista bácsi, aki egyszer ki akart lopni az atomerőműből egy deci urániumot a szájába, de megbotlott. Mert megbotlottam. Azóta is sugárzik az arc. Még van nekem egy szomszédom, a Julis néni, akinek van 100 gyereke. Szerintem innen jön az a mondás, hogy egy bolond 100.